Pálinger búcsúmeccse, ez most rajta múlik igazából, meg Zsivkovics Anics, igen! Pálingernek ez a búcsúmeccse, mert bajnok a Győr! Ugye mindenki emlékszik még erre a mozdulatra. Ez volt az utolsó klubszínekben bemutatott pálingervédés, amelyel a legendás kapus nem mellesleg bajnoki címhez segítette a Győrt. Címeres mezben azonban még tartogat meglepetéseket. A szezon végén visszavonuló Pálinger Katalin a női kézilabda válogatottól a dabasi, fehér oroszok elleni EB-s rejtezőn búcsúzik el. A 253-szoros válogatott kapus nemzeti együttesbeli pályafutása bővelkedik a sikerekben. EB arany, olimpiai és VB ezüst, illetve 3 bronzérem, 1 VB-ről és 2 EB-ről. Nagyon jól esik, hogy a szövetség gondolt rám és megszervezte ezt, hiszen tényleg gyönyörű, csodálatos éveket töltöttem a válogatottba is, és olyan sikereket adtak nekem is, hát az egész magyar kézilabdázásnak, hogy azért ez tényleg jó, hogy így gondoltak erre, hogy elbúcsúztatnak. A győri bajnoki címmel és BL ezüsttel záró Pálinger természetesen már a civil életét tervezgeti. A magánóvodán most már aktívan dolgozom, az, hogy mikor tudom beindítani, tehát hogy ez egy teljesen új építési dolog lenne Győrben, úgyhogy vagy jövő szeptember, vagy 2 év múlva szeptember, tehát itt azért még sok kérdés van. Nagyon sok munka van vele, hát a gyerkőt is majd amikor eljön az ideje, tehát azt sem akarom elkapkodni. Mivel annyira szereted a gyerekeket, óvónéniként is számíthatnak majd rá? Óvónéniként nem, már csak azért sem, mert a képesítésem nincs meg hozzá, de mindenképp szeretnék minden napot lenni. Nyilván egy ilyen üzleti dolgot vagyok annyira maximalista, hogy szeretném figyelni, hogy mennek a dolgok, és ez az kell, hogy minden napot legyen. A szurkolók vasárnap tehát elbúcsúzhatnak dabasan a válogatott mezben utoljára pályára lépő Pálingertől. Jegyek korlátozott számban még kaphatók.